Mindjárt. Én pont nem látom. A gázkönnyítő pedig pont kézzel. Azt mondod? Akkor kipróbálom. De? Mert keskenyebb volt nekünk itthon. Mert Nem, így de ezért kit egész hagyom, hát, délelőtt. ha Az nekünk, figyelj, nem hát, hiszem, ha jó. hogy kell. valami belőle majd időben. Ez biztos, hogy ugye azért kitett. Nekem az jó. Ezzel nekem nincsen semmi gondom. Ezzel nincs gond. Nehogy ide, hanem nekem itt folyik. Most akkor letekerem, és meg most elzártam. Nekem itt spiccel, meg itt készítünk. Papa! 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 És most már, hogy ezt elkezdtem használni, az is enged, rohadjon meg. Dolgozik, apa. De akkor ezt Nézd meg! vagy a Lánti mama! A Lánti mama! Itt, ki van rukadva, és itt folyik a könnyű. Sehol más, nekem itt nem folyik. Gázkönnyítő, az pont kézzel. Igen. Azt is, hogy nem tudom. Vagy megyek én. Csak nem tudom, hogy milyen kilóra megy. Nekem az jutott ki. Meg itt, de most akkor kipróbálom, mert van gáztörítő. Késő jön haza mama, gyere, menjünk ki, mert fagolod a füstöt. Gyere, gyere, menj oda a kis... Gyere, babám. Hát én elég délelőtt azzal szórakoztam. Jó, van még átszorített, ha nem jó, akkor adok egy másik időt. Na, mi is az zuhanyzó. De az láncos, tudod, vas, nem műanyag. Hát volt nekem is, csak hozta a gyerek, hogy ez jó. És én megfogtam, már agyon kerestem, lehet, hogy levittem a pincébe, nem vagyok benne biztos, most kipróbálom azt a gáztörítőt. Nem tudom, hogy... Nem szabad, nem szabad. Nem tudom, hogy ennek a izéje. És hogyha belefúj a kis arcodba? Sampot kéne megkérdezni. Mi az? Nekem Valami az bútorozó. lukadt ki, de hogy lukadt ki? Bútor ápoló. Azt odaáltalán kicsit. Nem szabad megnyomkodni már, és hogyha pont a szemedbe spriccel, Én még sokat találkoztam ilyennel. Csak És megnézem. az nem kell már neki? Mi van benne? Aztán fölépti. Nekem hál' Istennek Mi van? szőnyegtisztító volt, de kidobjuk, mert abban nagyon Ha kevés. folyik, akkor hozok egy másikat, még tudok hozni egy csomót. Papa! Figyelj, ha hazajött a mama, akkor lemehetek hozzá. Nem sokára jön a anya. Mert én már annyiféleképpen próbáltam szubodvegyésre tenni, de akkor nem húzom. Megyek haza! tényleg? Mivel? Szánkóval? Szerintem rollellel. Igen? Szerintem. Hát és akkor ki fogja cumiztatni a kis kutyákat, mi? Nem tudom. Hát, hogyha te nem leszel itt, akkor ki fogja csinálni? Hát csak neked van olyan kicsike ujjacskád. Jól van, de hát ha megyek haza. 3 valamennyi, ha jól tudom. Mindjárt végre Szerintem rá. nekünk is lesz ilyen pityú-kutyú. Akkor ott van itt lehet. Nézd keresztaput. De még tudok. Nézd így. Így. Láttam, milyen ügyes vagyok. Aha. Nem, ez szar, mert ez régen jó volt. Jaj, Tehát ez most nem nagyon jó sikerült. volt. De direkt azért vette meg ezt a gyerek, mert nekem is az a gébecsöves volt, hogy ne törjön meg, mert az meg mindig letör. Hát de ez meg úgy spiccel ki, mint a világ. És most, hogy Mint a világ. most még én látom, hogy Megnézem, hogy mi van. Ez buborék. Mama, ez buborék. vagy nem tudom, ezt nem Ez buborék. nem biztos, hogy nem, ugye? Buborék. Ó, ez buborék. Ez meg ilyen sok.
jó? Főhozok egyet. Az is változó. Nem, gyere ide! Az is változó. Gyere babám, mindjárt jön a papa. Megfázol, nézd ide. Mind mutattad, hogy mi a buborék? Mind mutattad, hogy mi? Melyik? Jó, a szőnyegtisztító babám. De olyan szaga van. Hát mert a szőnyegtisztítós, tudod? Szőnyegtisztítós, nem buborékos. Nem, de ugyanaz. Ja, hát lehet hasonló. Azt nem képeztem. Ott a tál. Ó, azt meg olyan mindezálom. És felére. Ó, nem tudom. Látom, nem tudom. Nem, nekik szerintem itt a tus volt. Mert ezzel nyitják. Szerintem ennek nem volt a váltója. Pisírsz? Menjünk pisírni. Persze, itt vagyok, drágám. Én már a bányán már meg. Amúgy én